Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez a videó pedig az új Google Pixel 8 Pro kicsomagolásáról és első benyomásokról fog szólni. Kezdjünk! A kibontás után a telefon tárul elénk, alatta pedig a szokásos USB-A to USB-C átalakító, majd egy fehér USB-C to USB-C kábel fogad, illetve van egy kis csomag, ahol a SIM-tű lesz, valamint egy miniatűr füzetecske, ami pedig a kezelési útmutató. Nézzük a külsőt. Igazából pont olyan, mint a Pixel 8, csak nagyobb, illetve az anyaghasználat annak az inverze. A Pro-nál fényes a keret, valamint a kamerahíd, és matt a hátlap, ez pont a Pixel 8 fordítottja. Az anyaghasználat egy fokkal jobb, mint a sima 8-nál, itt ugyanis Gorilla Glass Victus 2-ről beszélhetünk mind a hátlap, mind az előlap tekintetében. A víz- és porállóság ugyanúgy IP68-as. Ez is eléggé lekerekített, mármint a forma és az élek, de szerencsére nem a kijelző. Tavaly a kijelző oldalai azok le voltak csapva, most ez teljesen sík, így sokkal jobb. Méretre jó nagy, 6,7 hüvelykes a kijelző, benne minden csúcs technológiával. Ez most az egyik legjobb kijelző a piacon, a DxO Mark szerint abszolút a legjobb a világon. A megjelenítése remek, minden téren tökéletes, és a fényerő is nőtt az előtthöz képest, most már 2400 nit a maximum. Tényleg lehengerlően jó a képminőség, ahogy a hangminőség is remek, a két alsó és a beszédhangszóró remek sztereó hangzást produkál. A hardware terén a Pixel 8-al megegyezik a rendszerchip, a Google Tensor harmadik generációja dolgozik benne, annyi, hogy itt több RAM-mal, 12 GB van a telefonban, tárhelyből pedig 4 opció is létezik. Teljesítményre az új zászlóshajó telefonokhoz képest gyengébb, a tavalyi Snapdragon 8 Gen 2 teljesítményét sem éri el sajnos. Alapvető használatra teljesen oké, de az biztos, hogy ez nem egy gaming telefon, már csak azért sem, mert elég komolyan melegszik, hogyha meg van hajtva, és a teljesítményből is elég jól visszavesz a hő miatt. Kommunikálni a legújabb technológiákkal tud, a támogatott országokban van 5G, Wi-Fi-ből van 7-es is már, Bluetooth-ból pedig 5.3 van benne. A szenzorok terén a legérdekesebb a hőmérő, a kamerák mellé ugyanis bekerült egy infravörös alapon működő hőmérő is, ez a tárgyak hőmérsékletét meg tudja mérni. Szoftverből a legújabb Android 14 van benne, ráadásul egy rakat AI funkcióval. A funkciók között van olyan, ami még a Pixel 8-nál sem érhető el, a 8 Pro kapta meg exkluzívan, ilyen például a mágikus videószerkesztő vagy a mágikus radír, ezek csak a 8 Pro-n működnek. A szoftver stabil, friss, jól használható és nagyon okos, a személyre szabási lehetőségek is bőségesek. 7 év szoftverfrissítést ígér mellé a Google, azaz egészen Android 21-ig támogatott lesz, úgyhogy hát ez elég komoly. Üzemidőről egy nap használat után tudok csak nyilatkozni egyelőre, körülbelül ilyen 5 órás kijelzőidőre képes a telefon, az üzemidő nem tűnik kifejezetten jónak a telefon méretéhez képest. A töltés 30 watttal tud tölteni maximum, ezzel a töltési sebesség terén hátul kullog, fél óra alatt 50% tölthető bele, miközben egy rakat telefon ennyi idő alatt ugye teljesen fel is tölt. 23 wattos vezeték nélküli töltésre is képes a Pixel Stand töltővel, valamint visszatáplálást is tud vezeték nélkül. A legérdekesebb egy Pro Pixelben mindig a kamerarendszer. 50-48-48 megapixel van a hátlapon, a fő szenzor a tavalyival megegyezik, de egy nyitottabb lencsével párosították össze, és a fókuszt több pontú lézeres távolságmérés segíti. Az ultraszéles az teljesen új, egy nagyobb szenzor, 126 fokos látószöggel, autofókusszal és optikai stabilizálással. A telefotó szenzor ugyanaz, szintén a lencse más, nyitottabb, és van optikai stabilizálás is, a zoom 5-szörös. A selfie ugyanaz, mint a Pixel 8-ban, de itt van autofókusza. A kamerás alkalmazás is próbb a sima Pixel 8-hoz képest, itt vannak pro beállítási lehetőségek, akár 50 megapixelben is lehet fotózni, RAW formátumban is, valamint éjszakai videó funkció is van. Papíron elég komoly képességei vannak, hát kíváncsi leszek a teszt során a kamerás képességekre, de az első pár fotó alapján elég ígéretes. Ez lenne röviden az idei Google csúcskészülék, a Pixel 8 Pro.
aminek idén már sajnos elég húzós ára van. Tavaly a Pixel 7 Pro 900 eurós európai áron nyitott, amit itthon körülbelül 390 ezerért kínált az Alza. Idén 1100 euróra nőtt az európai ára, forintban pedig 500 ezerért nyitott az Alzán, ami hát azért brutális árkülönbség. Tavaly a Pixel 7 Prohoz képest 170 ezerrel többe került az akkori iPhone 14 Pro, idén viszont pont ugyanannyiba kerül ez, mint az iPhone 15 Pro, így a Pixel árelőny az teljesen oda lett. Hamarosan jövök a teljes teszttel, iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok rá, és dobjatok egy lájkot a videóra, hogyha tetszett a tartalom. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!